A 21 éves Chris Kremers és a 22 éves Lisanne Froon a hollandai Amersfoort városában nőtt fel. Chris nyitott, kreatív és felelősségteljes személyiségnek, Lisanne pedig törekvőnek, optimistának, intelligensnek és szenvedélyes röplabda játékosnak írták le. Chris éppen akkor fejezte be a kulturális szociálpedagógiai tanulmányait, művészeti oktatás szakirányon az Utrechti Egyetemen. Lisanne pedig a Deventeri Saxon Egyetemen végzett alkalmazott tudomány szakon. Lisanne néhány héttel a panamai indulásuk előtt Chris kollégiumi szobájába költözött Amersfoortba, majd együtt dolgoztak egy kávézóban. Mindketten 6 hónapig spóroltak, és azt tervezték, hogy együtt mennek el Panamába egy különleges 6 hetes nyaralásra, abban a reményben, hogy megtanulnak spanyolul, és valami fontosat tesznek a helyiek számára, különösen a gyerekekkel való önkéntes munka területén. Az utazás egyben egy ballagási ajándék is Lisanne számára. 2014. március 15-én Chris és Lisanne családjával az amszterdami Schiphol repülőtérre utaztak, hogy elbúcsúzzanak egymástól és megkezdhessék a panamai kalandjukat. 2 hétig járták az országot, majd március 29-én megérkeztek a Cherokee állambeli Bocatébe, hogy 1 hónapig egy helyi családnál éljenek, és közben önkéntes munkát vállaljanak, ahol gyerekekkel foglalkoztak volna. Bocate egy trópusi közép-amerikai paradicsom 40 mérföldre a kosztarikai határtól, mindössze 20 000 lakosával, kellemesen hűvös éghajlatával és sokféle egzotikus vadvilágával rendkívül népszerűvé vált a holland turisták körében. Az egyik népszerű túraútvonala a Pianisztaösvény. 2 óra alatt könnyedén el lehet érni a Mirador csúcsát, a nyomvonal mindössze 4 kilométerre található Bocate városától. Március 30-án megismerkedtek a várossal, mielőtt másnap megkezdődött volna az önkéntes munkájuk. Sajnos másnap nem kaptak jó híreket, közölték velük, hogy nem ezen a héten várták őket, és a következő hétig nincs számukra munka. Lisanne naplójában katasztrófaként írta le a hírt. E bejegyzés után sem Chris, sem Lisanne nem írt többé a naplójába. Az első napokban, valamikor április 2-ára vezetett túrát is szerveztek a Pianisztaösvényre. Április 1-én reggel Chris és Lisanne végzetes döntést hozott, kísérő nélkül indultak el a Pianisztaösvényen. A Facebookon is írták, hogy kirándulást terveznek, de nem részletezték, hová szeretnének menni. Elkísérte őket egy kutya is, amely az ösvény elején található pianista étterem tulajdonosáé volt. A kutya aznap este egyedül tért haza. Azon a napon a naplemente 6 óra 40 környékén lehetett. A trópusi erdőben nagyon koromsötét lehet, főleg újhold esetén, aznap este pont az volt. Lisanne szülei nem kaptak SMS-t, amit mindkét lány naponta küldött a családjának, április 2-án reggel nem jelentek meg a helyi idegenvezetőnél, akivel a Pianisztaösvényen túráztak volna. A fogadó család otthonába sértek vissza tegnap óta, eltűnésüket jelentették, de fogalmuk sem volt, hová tűntek, nem lehetett tudni, hol kezdjék a keresést. Az első napokban a keresés a Vulcan Baru Nemzeti Park köré összpontosult, amely a környék legnépszerűbb kirándulóhelye. A hivatalos keresés csak 4 nappal azután kezdődött, hogy eltűntek, 5 nappal azután, hogy elindultak túrájukra, mivel Panamában a bejelentéstől számított 48 óra után kezdik csak el az eltűnt személyek keresését. A helyi idegenvezetők és a közösség tagjai az eltűnéstől megriadva április 2-ától kezdték el keresni a lányokat. Április 6-án szüleik Hollandiából rendőrökkel
kutyás egységekkel és nyomozókkal együtt Panamába érkeztek, hogy 10 napon keresztül teljes körűen átkutassák a környékbeli erdőket. Szakvezetők, helyiek, keresőkutyák, helikopterek, a szinoprok, a hadsereg, az önkéntesek, a helyi benszülöttek, a farmerek, turisták április 8-ára minden zónát átfésültek, ahol a lányok lehetnének. Több mint 25 különböző útvonalat jártak be a Bokate melletti trópusi erdőben, és semmit sem találtak. A keresés 10 napig folytatódott, de nem találtak semmilyen nyomot. A szülők $30,000 jutalmat ajánlottak fel minden olyan információért, amely Chris és Lizanne hollétére vezethető vissza. Ez Panamában nagyon sok pénznek számít. Marcus, egy német turista, azt állította egy helyi erdőrnek, hogy hallotta a lányok ilyet csikoltozását, majd egy hangos csattanást, mintha lelökték volna őket. Ezután azt állította, hogy szemtanúja volt 2 férfinak, akik a bokrok között kuporogtak és bujkáltak, majd félelmében elszaladt. Marcus április 4-én érkezett Bocatébe, és április 5-én volt tanúja az eseményeknek a Cerro Puntában lévő Quetzal ösvényen, ami nem messze a pianista ösvénytől nyugatra található. A hatóság este felkereste a helyszínt, de nem találtak semmit a német turista saját műanyag vizes palackján kívül, ami azt bizonyítja, hogy valóban a helyszínen járhatott. Nehéz elképzelni, hogy egy német turista miért szerezhetett volna ilyen élénk élményt egy olyan időszakban, amikor Chris és Lizanne eltűnése még nem volt igazán nagy médiahír, és még biztosan nem volt jutalom, bár hallhatott az esetről. 10 héttel azután, hogy elindultak a túrájukra, június 14-én egy helyi nő egy hátizsákot adott át a rendőröknek. A nő állítólag a zsákot egy rizsföldön találta a Culebra folyó partján, körülbelül 5 mérföldre a pianista ösvény csúcsától. A hátizsák Lizanné volt, a táska helye, mintha azt sugallaná, amitől mindenki régóta félt, hogy Chris és Lizanne eltévedt a pianista ösvényen, elérték a Miradort, és tovább mentek lefelé a kontinentális szakadék másik oldalán, le az ösvényről a zord, könyörtelen dzsungelbe, ahol viperák, pumák és tigrisek is élnek. A mélyebb őserdőben kis elszigetelt közösségek élnek, akikre nem vonatkoznak a panamai törvények. Szélsőségesebb törzsek esetén a kannibalizmus sem kizárt. A hátizsákban volt 2 telefon, egy fényképezőgép, egy palack, 2 melltartó, Lizanne útlevele, 2 napszemüveg és $83 készpénz. A készülékek mind használhatatlanok voltak, több hét munka után azonban az összes fényképet ki tudták nyerni a fényképezőgépből, és a telefonok logbejegyzéseihez is hozzá tudtak férni. Furcsa módon a helyi nő azt állította, hogy a zsák az előző nap nem volt a rizsföldön. Az, hogy nem hordták a melltartóikat, az teljesen normális, mivel ezek nagyon kényelmetlenek, és ha lehet, azt leveszik a nők. A táska megtalálása után újabb kutatás indult a rizsföld környékén. Nem sokkal messzebb megtalálták Chris rövid farmernadrágját. A hivatalos jelentések szerint a farmernadrágban nem volt nyoma testnedvnek és semmilyen típusú bőrsejtnek. A nadrág nem volt begombolva, a gomb nem volt leszakadva, és a gombjuk sem volt szétszakadva. Minden jel arra utal, hogy Chris nem hordta a rövidnadrágot, amikor meghalt, vagy halála után nem sokkal valaki levette róla. Vajon miért nem volt rajta? Talán Chris át akart kelni egy vizes részen, és elsodort a folyó, mosakodás közben sodorta el őt, vagy erőszakos esemény történhetett. Esetleg Lizanne vette le róla, hogy bedobja a folyóba, jelezve ezzel, hogy merre lehetnek. Egyáltalán tett volna ilyet egy barátnő? A folyásirányban 33 csonttöredéket találtak, köztük Chris bakancsát, kifehéredett medencecsontját,
Lizán bakancsát, amiben még mindig benne volt a lábfeje. Lábfejének lábközépcsontja 3 helyen volt eltörve, a csontok csonthártya gyulladásának jeleit mutatták, ami arra utal, hogy még az életében törtek el, és még napokig élhetett utána. Másik 3 ember maradványait is megtalálták. A hatóságok szerint ezek a maradványok egy környékbeli temetőből mosódhattak ki. Augusztus 2-án Chris bordacsontja is meglett. Csak úgy, mint medencecsontja, fehér volt, és kiderült, hogy sok foszfátot tartalmaz. A foszfor egy olyan anyag, amely hiányzik a helyi, nem vulkáni talajból. A növények számára foszfor a tenyészidő elején különösen fontos tápelem, a környékbeli gazdák használhattak foszfort a földjeiken. Más helyi szakértő szerint, ha nem is mutatható ki mindenhol a foszfor, igenis jelen van néhány helyen a talajban, még ha a környékbeli mintavételek nem is erre utalnak. Chris csontja nem fehéredhetett ki a naptól ennyire, mivel a nap akkor nem volt olyan erős, és nem telt el elég idő ahhoz, hogy ilyen fehér legyen attól. Egyesek szerint úgy néznek ki Chris csontjai, mintha megfőzték volna, ami valószínűleg nem állt messze az igazságtól, mivel a hatóságok később kijelentették, hogy a medencecsontot valóban több órára forrásban lévő vízbe helyezte egy törvényszéki szakértő, hogy eltávolítsa a szövetet, lehetővé téve számukra, hogy lássák, van-e erőszak jele a csonton. A csontokon nem volt található állatok vagy egyéb eszköz által okozott sérülésnek, sőt, sziklák által okozott apróbb karcolásoknak sem volt nyoma, ami arra utal, hogy a csontok akkor kerülhettek oda, amikor volt még rajtuk szövet, ami megvédte a szikláktól, vagy valaki utólag vihette oda őket. Octavio Calderon, egy az üggyel foglalkozó idősebb kriminológus szerint valami anyagot használhattak a maradványok eltüntetésére. Például a méz segít felgyorsítani a testek feloldódását, különösen a gyenge részek, például szövetek, izmok és inak feloldódását, annélkül, hogy nyomot hagyna rajtuk. Egy idő után a csontokat is feloldja, és elfedi a bomlás szagát. Ezen kívül megakadályozza a vérképződést. Több igazságügyi orvosszakértő is kijelentette, a méz használata magyarázhatja, hogy az eltűnt holland lányok esetében nincs vér és egyéb nyom a csontokon. Augusztus 29-én Lizán több maradványát találták meg, egy feltekert bőrdarabot sípcsontjának és combcsontjának közelében, egy puha, megnyúlt szövetdarab, amelyen alig láthatóak a bomlás jelei. Lárvák voltak jelen, ami azt jelenti, hogy ez a szövet nem kezdett el lebomlani túl régen. Több hónappal Lizán lábának júniusi megtalálása után találták meg ezeket a maradványokat, a Sabre városában található DNS analízis laboratórium megerősítette, hogy Lizáné a körülbelül 30 cm hosszú, 80%-ban sértetlen bőrszövet. A vizsgálatok azt is megerősítették, hogy a bőr a sípcsontról származik. 5 hónappal az eltűnésük után a lárvák már nem lehettek volna jelen. A holttest nedves helyen, árnyékban, alacsony hőmérsékleten maradhatott. Az igazságügyi orvosszakértő kijelentette, hogy az a benyomása, hogy a talált bőrdarabot valahol sötét, hűvös helyen temették el, például a föld alatt. A talált bőrdarabot is valaki manipulálta, vélik az igazságügyi orvosszakértők. Talán egy harmadik fél tárolta Lizán néhány csontját és lágyszövetét, majd jóval később elhelyezte őket a dzsungelben. Vagy lehetséges, hogy Lizán csontjai és bőre valamilyen módon olyan helyre került, amely természetesen megőrizte őket? Az évben abban a szakában elég hűvös volt ahhoz, hogy ne legyen látható a bomlásnak olyan előrehaladott állapota, ami Chris maradványain látható volt 10 héttel az eltűnésük után. És még ha mégis megtörtént volna, akkor miért maradt még bőr Lizán lábfején, amiről azt mondták, hogy a bomlás első szakaszában volt, és mitől tört ketté Chris medencecsontja? A legtöbb medencetörés nagysebességű balesetek, például autó- vagy motorbalesetek,
vagy nagy magasságból való leesés során következik be. Calderon azt állítja, hogy Christ és Lizánt meggyilkolták. A folyó közelében együtt talált testrészekről így nyilatkozott: 2 csont különböző testrészekből 2 embertől soha nem kerül együtt egy homokpadra. Ez azt mutatja, hogy valaki oda helyezte őket, nincs más oka, nincs értelme, hogy ezek a csontok ugyanazon a kis folyóparton mosódtak össze, egy folyó mellett, amely sok kilométeren keresztül haladt tovább. Ha a vadállatok megtámadták őket, hol vannak a koponyák? Környéken élő állatok nem nyelnek le egy koponyát. A kriminológus hozzáteszi, hogy a pumák magányos állatok, akik kerülik az emberekkel való érintkezést. A testek a gázok hatására lebeghetnek, de a csontok nem, elsüllyednek. Továbbá, ha az egyik vagy mindkét lány belefulladt volna a folyóba, akkor az egész testet magával vitte volna, nagy valószínűséggel megrekedt volna valahol egy folyókanyarban. Több szakember is azt nyilatkozta, egy ilyen folyó nem töri szét a testet, még egy folyóban töltött teljes év után sem, nemhogy 1-2 hónap után. Ezt az az eset is bizonyítja, amikor egy fiatal lány fulladt meg egy közeli folyóban, amely hasonló méretű, mint a Rio Culebra, alig 1 héttel később találtak rá, sértetlen testtel és ruhában, teste nem törött szét és nem szóródott szét, mint a holland lányoké. Több mint 30 új lenyomatot találtak a táskán és annak tartalmán. A helyi törzs tagjainak és a hatóság embereinek új lenyomatai lehettek nagyrészt. Nem tettek nagy erőfeszítéseket annak megállapítására, hogy kihez tartoznak ezek az új lenyomatok. Június 12 és június 23 között a telefonok a panamai rendőrség, június 23-tól pedig a holland rendőrségnél voltak. Lisanne Canon PowerShot SX 270-je számos fotót tartalmazott április 1-éről. A fotók megerősítik a szemtanúk beszámolóit, a képeken Chris és Lisanne látható a pianista ösvényen délelőtt 11 óra körül. Az ösvény különböző pontjain több fotó is készült, délután 1 óra körül érhettek fel a csúcsra, a képek EXIF adatai alapján gyors tempóban haladhattak, ami 2 fit és egészséges fiatal nő esetében nem meglepő. Szelfiztek és fényképeket készítettek egymásról a látványos helyeken. Boldognak, kipihentnek és gondtalannak tűntek. Az utolsó fotókon Chris és Lisanne látható a kontinentális szakadék másik oldalán, sűrű dzsungelben, patakokon átkelve és mély szakadékokon át. Ez egyik képen Chris látható, amint a kamerába néz, arcán aggodalmaskodó arckifejezéssel. Ez a kép 14 óra körül készült, 508-as sorszámmal. Még a szüleik is eljutottak eddig a pontig, az első napokban indított kereső akcióban, az akkor készült videóban egyértelműen be lehet azonosítani ezt a helyet. Azóta ez a hely teljesen megváltozott a rengeteg eső és hirtelen villámárvizek miatt. A fényképezőgép 2024 helyett 2013-ra volt beállítva, Panamában 6 órával kevesebb a helyi idő, mint Hollandiában. De nem állították át az órát sem, amikor március 30-án, mindössze 2 nappal az eltűnésük előtt elkezdődött a nyári időszámítás. Egyébként Chris iPhone-ján sem volt helyesen beállítva az idő. Átszámolva az időket, így sem stimmelt valami, mivel ebben az esetben szinte az összes szemtanú idővonala helytelen lett volna, ami valószínűtlen. Ráadásul Chris édesapja, Hans Kremers egy nagyon korai interjúban, amikor az emlékeik nagyon frissek lehettek még, azt állította, hogy Chris 14 órakor felvette a kapcsolatot a barátjával. Ami nem lett volna lehetséges, mivel a fényképezőgép szerint ebben az időben a Mirador túloldalán voltak, ahol semmi térerő nincs. Sőt, Chris azt mondta barátjának ekkor, hogy most fognak menni majd egy túrára. Pedro, a Casa Pedro szálló tulajdonosa április 1-én 14 óra és a 14 óra 30 között látta őket a szálló előtt. A pianista ösvényről kérdezték, ő pedig a Piedra de Lino ösvényt ajánlotta,
ami közvetlenül az ő helye mellett indul. Elindultak ezen az ösvényen, majd 15 perc múlva visszatértek. Pedro megkérdezte őket, és azt mondták, hogy sikerült bejárniuk ezt az ösvényt. Pedro tudta, hogy hazudtak, ennyi idő alatt nem lehetséges megtenni ezt a kis túrát. Úgy néztek ki, mintha összezavarodtak volna a véleménye szerint. Különböző szemtanúk szerint izzadtan sétáltak. Pedro azt is elmondta nekik, hogy taxival érdemes visszamenni Bocatébe. Az volt a benyomása, hogy a kis túra után annyira elfáradtak, hogy vissza akartak menni a városba. Az útszélén ültek egy darabig. Giovanni, az Il Pianista étterem tulajdonosa is látta őket 15 óra és 15 óra 30 között Don Pedro közelében. Amint az Il Pianista felé haladtak, beszélt velük, és elmondta, hogy hol tudnak felszállni egy buszra. Az ő Blue névre hallgató kutyájuk ment a lányokkal, majd visszajött nélkülük. Giovanni és felesége úgy gondolják, hogy visszajöhettek, különben a kutya velük maradt volna. Az éttermük egyik alkalmazottja is látta őket, szintén 15 és 15 óra 30 között a kutyussal együtt. Frank, aki egy élelmiszerboltot vezet az út szélén, az El Pianista ösvény bejárata közelében látta a lányokat 14 óra 30 és 15 óra között. Lizán betegesen nézett ki, abban a pillanatban vásárlóim voltak az üzletben, de fáradtnak tűntek, mintha már sétáltak volna egy jót, ezt nyilatkozta. A helyi szálló tulajdonosa José Morales késő délutáni órákban beszélt a lányokkal, amint lefelé tartanak a hegyről. Tanácsot kértek, hogy hogyan juthatnak vissza Bocatébe. Azt javasolta nekik, hogy menjenek taxival. Olivia, aki a Pianista ösvény elején él, látta a lányokat az ösvényen 16 óra 15 környékén. Mercedes Miranda, aki szintén a Pianista ösvény mentén él, azt mondta, hogy Chris és Lizán elsétált a háza mellett. Miranda figyelmeztette őket az ösvény veszélyeire, és kijelentette, hogy mindenféle állat létezik, főleg kígyók, de említi a tigriseket és a hegyi malacokat is. Martina, aki a Pianista ösvény felénél lakik, a kertjében dolgozott, amikor látta, hogy Chris és Lizán elhaladnak mellette, felfelé sétálva 16 óra körül. Egy 2022 őszén sugárzott podcast sorozatban pedig Jeremy Crichton és Miranda Atencio elment Bocatébe és interjút készített Martinával. Azt mondta nekik, hogy látta lányokat felmenni az ösvényen, és soha nem gondolta volna ezután, hogy eltűnnek. Bizonyára volt valaki, aki megölte őket. Nem tudja kik, de biztosan nem a folyó miatt haltak meg. A kormány szerint belefulladtak egy folyóba, de ez hazugság. Azt mondja, hogy közvetlenül azután, hogy a lányok eltévedtek, Feliciano, a helyi idegenvezető, akivel volt megbeszélt időpontjuk, azt mondta neki, hogy ne beszéljen senkinek arról, hogy látta a holland lányokat. Börtönnel fenyegette meg őt. Leonardo, a taxisofőr vette fel Christ és Lizánt április 1-én 13 óra 30-kor Alta Bocatébe, a nyelviskola közelében. Ekkor már ült két férfi a taxiban, így hallották, hogy a lányok hova szeretnének menni. A lányok 13 óra 40 körül szálltak ki az ösvény elején, viszont nem sokkal hamarabb szállt ki a két férfi is. Egyikük azt mondta nekik spanyolul, a zongorista bejáratánál. Leonardo eleinte nem akart tanúskodni, mert félt, hogy megölik, később kapott egy másik állást, akkor azért nem. 2015. március 2-án, szinte pont egy évre rá, hogy a lányok eltűntek, Leonardo megmagyarázhatatlan módon belefulladt egy csekély vízbe, pont abban az időszakban, amikor a rendőrség ki szerette volna hallgatni az eltűnt lányok ügyében. Az ügy érdekessége még, hogy a holland hatóságok szerint fényviszonyok alapján a képek készítése ideje jó, ezt egy szoftverrel állapították meg, aminek meg lehet adni a pontos koordinátákat és az időt is. Viszont több képen láthatóak árnyékok, azok alapján délután készülhettek a képek, nem délelőtt. Panama szintén az északi féltekén helyezkedik el, mint Magyarország, igaz, nagyon közel az Egyenlítőhöz.
Az árnyékok iránya hasonló lehet ugyanabban az időpontban, mint nálunk, az árnyékok Panamában sokkal rövidebbek lehetnek, de ennek most nincs jelentősége. Az ösvény elején látható kis híd, amin Chris le van fényképezve, illetve ettől nem messze lévő kis patakátfolyás is könnyen beazonosítható, és jól látható árnyékok vannak az itt készült képeken. Érdekes, hogy a patakátfolyás után 13 perccel később készült képen az árnyéknak teljesen más az iránya, 13 perc alatt nem változik meg az irány ilyen mértékben. Megmondom őszintén, én méterre pontosan nem találtam meg ezt a helyet, mikor virtuálisan bejártam az útvonalat, de valóban erre lehet. Az ösvény teljes mértékben bejárható virtuálisan egy YouTube videó segítségével, sőt a Mirador utáni út is fel van véve, de találhatunk drón által készített felvételeket is. Meglepő módon az 509-es képnek semmi nyomát nem találták meg, pedig egyszerű törléssel nem lehet véglegesen törölni egy képet, még ha azonnal is törli valaki. Elképzelhető, hogy a panamai hatóság véletlenül vagy szándékosan törölte, esetleg egy ismeretlen személy, de az is lehet, hogy valami technikai probléma okozhatta a kép eltűnését. Fontos megjegyezni, hogy a lányok egyetlen képet sem töröltek, még ha teljesen haszontalan képet is készítettek, és semmit sem állítottak a fényképezőgépen, egyszerűen csak megnyomták a gombot és fényképeztek. Az is elképzelhető, hogy vízbe esett a gép, és azért tudták a 8. napon használni, mert addigra kiszáradt. Fontos megjegyezni, hogy a képek nagy részét nem akarta publikálni a hatóság, a képek nem az eredeti felbontásban szivárogtak ki, és az is lehet, hogy az egyes képek vágottak, de szoftver segítségével kielemezték a képeket, és az alapján elmondható, hogy nem lettek manipulálva. Néhány éjszaka készített fotón alapvető fény és kontraszt beállítás történt, de más nem. A nappal készült képek pontos készítési helyét megtalálták, ismerve a túra tempóját elmondható, hogy a képekhez tartozó idő jó lehet, nincs anomália, legalábbis ha nem a napszakra, hanem csak a képek közötti eltelt időre vagyunk kíváncsiak. A telefonok logja szerint 16 óra 39 perckor Chris telefonjáról hívták a 112-es számot. Ez Hollandia segélyhívó száma. A telefon nem kapcsolódott a telekommunikációs hálózatra, 12 perccel később Lizen is megpróbálta hívni a 112-t sikertelenül. Viszont, ha nem a képek készítési idejét nézzük, hanem a szemtanúk tanúvallomásait vesszük alapul, akkor nem sokkal az utolsó kép elkészítése környékén történhetett az első segélyhívás április 1-én. Sőt, még valószínűbb, hogy az utolsó kép elkészítése előtt. Chris mosolya már nem olyan örömteli az utolsó képen, természetesen ez lehet egy rosszul elkapott pillanat is, viszont a korábban készült képek nagy részén fülig érő mosoly volt látható az arcán. Talán sejtették, hogy eltévedtek már ilyenkor, talán valaki követte őket és bajban érezték magukat, talán Lizán lába ekkor már megsérült. A telefonok további érdekes információkat szolgáltattak. Chris telefonja az iPhone 4 rendelkezett PIN kóddal, bár nincs egyértelműen megfogalmazva, arra lehet következtetni, hogy ez a kód még mindig aktív volt. Bárki, aki törölte volna a felhasználók által generált adatokat, annak szüksége lett volna erre a kódra. Bár lehetséges ezeket a bejegyzéseket manipulálni, de ez nehéz. Meghaladja az átlagember képességeit, ehhez komoly eszközök szükségesek. A telefonról új lenyomatokat és DNS mintákat vettek, de a kinyert új lenyomatok nem voltak alkalmasak az azonosításra. Bármilyen eredmény egyébként is kérdéses lenne, mivel a telefonokat a megtalálásuk óta sokan kézbe vehették. A 911-es hívások egyike sem csatlakozott a panamai mobilhálózathoz. Ahhoz, hogy egy hívás létrejöjjön, legalább egyszer ki kell csöngenie, de egyik hívás sem volt sikeres a mobilhálózati kapcsolat hiánya miatt.
A ponttal jelölt összes előfordulásnál a telefonok csak néhány percet voltak bekapcsolva, ahol hosszabb ideig voltak bekapcsolva a telefonok, azt egy vonal jelöli. Például április 2-án és 3-án, és április 11-én is. Nincs vonal a telefonok április 1-i bekapcsolásának idejére, mivel túl bonyolult lenne, csak a telefonok kikapcsolásának időpontja van megjelenítve. Az iPhone a térerő erősségét is elmentette, 1 és 5 közötti értéket vehet fel a cella jelerőssége. Egybár nem azt jelenti, hogy biztosan van hálózati kapcsolat, a kapcsolat típusa is befolyásolja a jelerősséget, például 2G vagy 3G. Április 2-án 8 óra 13-kor az iPhone-t 2G-ről 3G-re állították. A lányok nagyobb térerőt próbáltak elérni, hogy el tudják érni a segélyhívót. A jelerősség alapján olyan, mintha egy helybe lettek volna. A második és a harmadik napon is -113 volt a jelerősség. Elképzelhető, hogy már az első nap este is. A decibelméterben megadott jelerősség a telefon adóvevője által vett cellajel erőssége, a hálózati kapcsolat és a telefonálás vagy szöveges üzenetek küldése érdekében a telefonoknak kétirányú kapcsolatot kell létesítenie egy mobiltoronyhoz. Mivel a cellatartományok nagyon felemelt antennákkal és nagy térerősséggel rendelkeznek, gyakran fel lehet venni a cellatartományok jelét, de a telefon apró antennájával és korlátozott adóteljesítményével nem tud jelet visszaküldeni. Április 1-e. A Galaxy S3 10 óra 25-kor csatlakozott a Wi-Fi-re, ezt követően soha többé nem kapcsolódott Wi-Fi hálózatra. Feltehetően ekkor töltötte le Chris a Google Mapot, és néztek utána a túrának a Bokatében található Nelvis étteremben. Szemtanúk is megerősítették, hogy 10 és 10 óra 26 között látták őket reggelizni a Nelvis étteremben. 13 óra 14 perckor a Galaxy S3-on a Google Map alkalmazást bezárták, és meglepő módon soha többé nem használták. Nagyjából ekkor indulhattak lefelé a Mirador csúcsáról. Csak 2 út vezet a csúcsra, mind a 2 út nagyon hasonló. Talán a nagyjából negyed óra alatt, amit töltöttek a csúcson, elfelejtették, hogy milyen irányból jöhettek, és milyen irányba kellett visszamenni. Már nagyon későre járt, nagyon kockázatos lett volna a Mirador túloldalán is túrázni, nem értek volna vissza világosban. Tényleg 2 intelligens lány ilyet bevállalt volna, és még meg akarta volna nézni a Mirador túloldalát is? Nem valószínű. Elképzelhető az is, hogy mivel egy helyben voltak, mikor ránéztek a Google Maps-ra, akkor az rossz irányt mutatott, vagy rosszul értelmezték azt, de az is lehet, hogy valakik követték őket, és nem mertek visszafelé haladni. A 2 telefonról érkező 112-es hívás között 12 perc telt el, és csak egyszer próbálták elérni a segélyhívó számot. Vajon ha bajban voltak, miért nem próbálkoztak többször? Nem voltak olyan nagy bajban? Hittek abban, hogy megtalálják a helyes utat? Azt hitték, visszafelé tartanak? 17 óra 40 és 17 óra 50 között így ekkor már egyértelmű volt, hogy a hálózati kapcsolat nem áll helyre, és az akkumulátorok töltöttségét meg kell őrizni. Ha egy harmadik fél arra kényszeríteni őket, hogy kikapcsolják a telefonokat, akkor valószínűleg egy időben vagy 1 percen belül kapcsolták volna ki. Április 2-a és 3-a között az iPhone 4 akkumulátor kapacitása 42%-ról 43%-ra nő, ennek valószínűleg az az oka, hogy az akkumulátor kissé helyreállt. Április 3-a. A Galaxy S3 tegnap 16 óra 19 óta folyamatosan be volt kapcsolva. Úgy tűnik, mintha a telefont nem használták volna aktívan, nem világos, hogy ez tévedés volt-e, amely lemerítette az akkumulátort, vagy szándékosan történt, lehet, hogy világításra használták a telefont. 2 óra 41-kor az Android operációs rendszer alkalmazásait használták, de nem ismert, hogy melyeket. 9 óra 32 perc. Kétszer is tárcsázták a 911-et az iPhone 4-ről, majd a telefont kikapcsolták.
15 óra 59 perc. Az iPhone 4-et bekapcsolták, és a helyi kapcsolattartójuk elérhetőségére kerestek rá a WhatsAppon. Április 5-e, 10 óra 50 perc. Az iPhone 4-et be, majd kikapcsolták. Ez volt az utolsó alkalom, amikor helyesen adták meg a PIN kódot. Minden korábbi bekapcsoláskor helyesen volt megadva a PIN kód. Több mint 70 alkalommal próbáltak belépni az iPhone-ba rossz PIN kód megadásával, vagy PIN kód megadása nélkül. Sikertelenül. Hozzá kell tenni, hogy nem lehet eldönteni, hogy próbálták-e megadni a PIN kódot, vagy nem is adtak meg semmilyen PIN kódot. A bejelentkezési PIN kód egyébként 0556. Ezen a napon hallotta Marcus két lány sikóját. Elfelejtette Chris a PIN kódját? Vajon Chris meghalt ekkor, vagy nem volt észnél? Esetleg egy harmadik személy próbált belépni? 13 óra 14 perc. A Galaxy S3-on létrejött egy logbejegyzés, ami csak akkor lehetséges, ha a telefon rendelkezik árammal. Azonban nem kapcsolt be, feltehetőleg azért, mert az akkumulátornak épp elég volt a teljesítménye a telefon rendszerindítási folyamatának elindításához, de az áramhiány miatt leállt, mielőtt elindult volna. 13 óra 37 perc. Az iPhone 4-et bekapcsolták, majd kikapcsolták. Április 10-e. 5 óra 15 perc. A Galaxy S3-at ismét megpróbálták bekapcsolni, de már betölteni nem volt képes. Április 11-e. 10 óra 51 perc. Az iPhone 4-et bekapcsolták, 64 percig bekapcsolva maradt, majd kikapcsolták. A Galaxy S3-ot éjszaka és kora reggel használták, az iPhone 4-et sose használták 8 előtt, általában 10 és 14 óra között használták. Érdekes módon minden nap hasonló időpontban kapcsolták be a telefonokat. Talán a nap állása alapján tudták meghatározni, hogy mennyi idő lehet. Valaki olyat is felvetett, hogy fogságban voltak, és minden nap ugyanabban az időben mentek el az őrök kajálni. De ha így lett volna, akkor náluk hagyták volna a telefonokat. Az, hogy egy rendszer volt a hívások próbálkozásában, ez azt is jelentheti, hogy egy helyben voltak, mivel ha folyton haladtak volna, akkor eltérő időpontokban kötöttek volna ki tisztásokon vagy magaslatokon, ahol érdemes lett volna megpróbálni a hívást. Az eltűnésük 8. napján rengeteg képet készítettek, hajnal fél 2 és 4 óra 10 között összesen 100 képet készítettek, az első fél órában durván 10 másodperc eltéréssel készítették a képeket, majd 3:43-ig néhány perc elteltével. A két utolsó kép készítése között 48 perc tellett el. A képek készítésekor az objektív az ég felé nézett a legtöbb képen. Egyesek úgy vélik, hogy egy majomhidat láthatnak a háttérben, a majomhíd egy nyers, de hatékony folyami átkelő, amely 3 kötélből épül fel, csak egy kötélen lehet haladni, a felső 2-t kapaszkodásra kell használni. Ezek a hidak különösen veszélyesek, és sok benszülött hal meg rajtuk átkelve. A környéken 4 majomhíd is található, még az elsőt sem érhették el az első segélyhívás előtt. Chris nadrágját a második majomhíd előtt találták meg, ez alapján sosem érhették el a második majomhidat sem. Lehetséges, hogy Chris egy ilyen hídról esett le, talán Lizán is leesett, magyarázva a lábának csonttörését. Ha Chris cselekvőképtelen volt, Lizán valószínűleg vele maradt, és megpróbálta Chris telefonját használni, hogy segítséget kérjen, de nem tudta feloldani a telefont a PIN kód nélkül. Annak ellenére, hogy a képek lehet, hogy majomhíd mellett készülhettek, a fotók pontos helyét sosem találták meg, még az ösvényt jól ismerő túravezetők sem tudtak rábökni egy pontos helyre. Egyesek szerint a képek egy rejtett vizesés mellett készülhettek, ami nem messze található az ösvény mellett, de felülről egyáltalán nem látható. Itt nincs majomhíd. A képeken esőcseppek is láthatóak, amik segítségével percre pontosan meg tudták állapítani az eső intenzitását.
Az egyik képen Chris haja látszik, ami meglepően ápolt volt ahhoz képest, hogy már 8 napja eltűntek. A kép azután készült, amikor a fotók közötti idő elkezdett csökkenni. A kezdeti 9 másodperc helyett ettől kezdve 1-2 perc tellett el 2 kép elkészítése között. Ekkora eshetett az eső a legjobban. Egy személy, aki hozzáfért az eredeti képhez, azt állította, hogy ezen a képen vér látható Chris halántékán, de a képen ez nem látható egyértelműen, ezek szerint a kép nem lehet vágott, vagy ha igen, akkor a teljes kép sem mutathat többet, mivel csak említett volna mást is ez a személy, ha már ennyit elmondott. Az sem egyértelmű, hogy a haja hátulról vagy előről van lefényképezve, de a legvalószínűbb, hogy hátulról. Nagyon nehéz olyan képet készíteni, amin a teljes arcot eltakarná a haj, hogyha előre lóg. Az is kérdéses, hogy ki készítette a képet. Feltehetőleg Lizanne, mivel nagyon nehéz saját tarkunkról egy ilyen képet készíteni. Olyan, mintha egy sötétebb hajat is lehetne látni a képszélen. Elképzelhető, hogy Lizanne haja, azaz egymás mellett lehettek, talán bebújtak egy eső ellen, egy védett helyre. A képen látható haj és a többi tárgy is száraz, miközben esett az eső. Egyesek azt feltételezik, hogy Chris hajszínéhez hasonló parókát vittek oda, rossz akarók, és azt fényképezték le. De nem hiszem, hogy bárki is ilyen kockázatos félrevezetéssel próbálkozott volna, könnyen le lehet bukni. Egy másik képen, mintha Lizanne arcának széle látszódna. Van olyan kép is, ahol mintha valamelyikük távolról visszanézne. Valóban olyan, de ellentmondásos ez kicsit, mivel a képeket összerakva olyan, mintha az égbolt felé nézett volna a kamera ennél a kép elkészítésekor, és a növények növési iránya is inkább ezt sugallja. Több jel is arra utal, hogy nem kevés időt tölthettek ezen a helyen. Az egyik képen papírcetlikből kirakott SOS szöveg látható. A Nelvis étteremnél készült képen látható az a prospektus, amiből készítették az SOS jelet. Nyilvánvaló az is, hogy valaki csak akkor csinál ilyet, ha nem csak egy-egy órát vagy éjszakára áll meg egy helyen, az SOS jel mellett látható egy tükör vagy valami fényvisszaverő tárgy. Egy másik képen egy faág látható, amire rá van kötve 2 műanyag zacskó. Az zacskók származhatnak abból a boltból is, ahol legutoljára vásároltak, de lehet, hogy régebb óta velük voltak ezek az zacskók már, mivel holmiaik mellett látható egy ilyen szatyor abban a házban készült képen, ahol megszálltak. Nem valószínű, hogy turisták hagyták volna el, vagy máshonnan sodorta volna oda a patak. Ritkán járnak arra felé emberek, és nem visznek magukkal sok holmit. Talán egész végig ezen a helyen lettek volna. Miért nem próbáltak elmenni? Mindketten megsérülhettek volna. Vagy nem is ők készítették a fotókat, hanem egy harmadik személy, hogy megtévessze a hatóságokat? Nem tudni, hogy mit célból készültek ezek a képek, feltehetőleg valamit vagy valakit hallottak, és annak próbáltak jelezni, de az is lehet, hogy így próbáltak elijeszteni egy közeledő vadállatot, vagy egy moszkító rajt próbáltak elűzni. Sötétben nem kereste őket a helikopter, mivel nagyon veszélyes lett volna a hegyek között manőverezni. Így azt nem láthatták, pláne, hogy nem körözne egy helikopter 2-3 órán keresztül egy helyen. A Lost in the Wild című epizód az eltűnt lányokról szól. Kinga Phillips és Gigi Kelly elment Panamába, ahol több emberrel is interjút készített. Egy nevét, arcát és hangját nem vállaló helyi férfi azt mondta, hogy szerinte a lányok a szervkereskedelem áldozatai lettek. Szerveiket eladhatták, vérüket lecsapolhatták, majd a maradványokat elszórták a dzsungelbe. In my opinion, there's a murder still out there. This information is based on my experience living in Mexico. Frank Van de Goot nyomozóval is interjút készítettek. Story from the Panamanian government that they fell from these bridges. No way. You don't believe that? No way. No way. Why not? Because they would never ever go on it. Ő azt állítja, hogy nem mehettek át egy majomhidon sem. A lányok intelligensek voltak, és nem kockáztattak volna ekkorát.
Jobban belegondolva, én is nehezen tudom elképzelni, hogy ha vagyok valakivel, akkor átmegyek egy ilyen hidon, mert ha én átmegyek, akkor a másiknak is át kell jönni, ezzel kockáztatom a másik életét is. De azt is fontos megjegyezni, hogy akkor már nagyon későre járt, ha azt hitték, hogy jó irányba haladtak, akkor azt is hihették, hogy már nem messze vannak a várostól. A panamai hatóság először emberölés, majd túrabaleset miatt nyomozott. 2014. novemberében Betsadi Pitti főügyész hatályon kívül helyezte az emberrablással és vagy emberöléssel kapcsolatos kezdeti nyilatkozatait. A panamai és a holland hatóság is balesetnek nyilvánította a lányok halálát. A lányok által április 2-ára lefoglalt Feliciano helyi idegenvezetőre többen panaszkodtak, állítások szerint túl kedves a fiatal lányokkal. Feliciano segítkezett a kezdeti keresésekben, és megtalálta maradványok egy részét, ami miatt sokan gyanakodtak rá. TripAdvisor oldalán csak egyetlen egy rossz értékelést kapott, a többi kiváló értékelés. Mások úgy vélik, hogy Chris és Lizanne találkozott valaki mással az ösvényen, vagy rájöttek, hogy követik őket, és egyre mélyebbre kényszerítették őket a dzsungelbe. Az elmúlt években 2 tucatnyi ember, főként nő tűnt el a Bocate és a tengerpart közötti területen, nem csak turisták. A lányok csontjai előkerültével egyértelmű volt, hogy a lányok már nem élnek. A panamai hatóság egy szerződést kötött a szülőkkel, hogy soha többé nem beszélhetnek az ügyről a nyilvánosság előtt. Bármi is történt Chrissel és Lizannál, mindannyian egyetértünk abban, hogy ez egy szörnyű tragédia. 2 olyan sok ígérettel rendelkező fiatal nő, akik most kezdték el az életüket, tragikus körülmények között elvesztek. Ha nem hiúsították volna meg az önkéntes munkájukat március 31-én, vagy nem hoznak ilyen rossz döntést április 1-én, akkor 1 hónap után rengeteg élménnyel visszatértek volna Hollandiába, hogy megkezdhessék csodálatos életük hátralévő részét. Történetüket mindörökre megőrzi a pianista ösvény és a Mirador csúcsa, ahol is leróhatjuk kegyeletünket a nevüket viselő kereszt előtt. True love will never fade. True love will never fade. True love will never